Na, most nagyon félünk. 5, 4, 3, 2, 1, gyerünk! Bal 5-tel kezdünk. Figyelj, a végét kiengeded majd. Most húzd be, oldalt, engedd ki. Gyönyörű. Sima jobb, 150, balon mennyi. Jobb 4 lesz, jobb 4. Vigyázz Burvás, engedd ki ezt is a korlátot. Ez az, gyerünk. 200, sima jobb. Jobb 2 tempóból, bal 2 tempó. Eltolod, így van, bal 2 tempó. Nyomod. 100, kicsit sima bal, nem baj, 50, sima bal, bukkan. 100, sima bal. 50, bal 1-et fogod, bal 1 fog, mert jobb 2, fogod, jobb 2, 50. Sima bal 100, sima jobb, bukkan, áttolod. 200-nal megyünk lefelé. Sima jobb, és az 50-ben a fék, nagy fék. Fogod, nem ide Peti, hely. Jó. Bal 3, fogod. Jó. Oké, 200 lefelé, jobb 22. Kicsit fogod, oké, és lassító lesz. Ott a lassító. Jó. 100, bal 33-ból jobb 5. Fogod. Balon maradjál, fogjad. Maradj bent, Peti, hát ott arra megyünk jobb 5. Lassabban. Gyerünk. 100, sima jobb 100. Sima bal, 300 bukkan. És a bukkan után van a féktápa, a lassító. Itt még eltolod a bukkant. Eltolod, most fékezel. Látod, mi ennyire hamar van? Igaz-e? Gyönyörű. Gyerünk, 100, jobb egyen, eltempózod. 200. A vége fék, mert bal 2 hidas. Fogod, mert Burvás. És jobb 2. Ezt áttempózod. Gyerünk. 300. Sima jobb. És 100-ra lesz a fék, mert bal 2, ez dob. Fogod. Jobban. És csak sima jobban tél. Jó. Jár egy kicsit a fara. Aha. Hát a szokásos. Kicsit bátor volt ebbe a kanyarba, nem? Gondoltam, hogy hozok rajta. Hülye majom. Ez ott a Csávót megint utolértük el.